Dolce Gusto hiba. Nézzük. Hol a hiba? Lássuk csak. Valahol elfolyt a víz. Kell hozzá szerszám. Ez egy lyukas Torx. Tízhás. Nézzük. Vélhetően a víz ezen a tömítésen keresztül folyt át. Ezt próbáljuk javítani. Közben csavarozhattam volna, amíg magyarázok. Lássuk, mi van belül. Hopp. Itt a tömítés, amivel a probléma lehet. Nagy valószínűséggel ezen a tömítésen keresztül szivárog a víz, mert ez egy kicsit összement, elkopott, ki tudja, de nem tömít. Mindenki próbált már otthon építeni egy ingyen energia generátort, tehát egy darab drótja biztos mindenkinek van otthon. Megnézzük, hogy mekkora darab drót kell nekünk. Kell nekünk egy ekkora darab drót. Úgy. Az nekünk körülbelül jó lesz. Inkább kicsit rövidebb legyen, mint hosszabb, mert ha nem fér el, akkor az csak szivárgást okoz. Úgyhogy egy picit visszavágunk belőle. Most már jó lesz a méret. Ezt a részdrótot reméljük, hogy sikeresebben bele tudjuk illeszteni. Szépen eltűnt a mélyén.
körülbelül kitölti, egy kicsit feszíti, és vastagít rajta. Megnézzük. Ugye ennek kicsit akkor jó, ha nedves, de ez így jó lesz. Ide is belepróbáljuk. Nem lötyög benne, úgy, mint az előbb. Szépen megfeszül. Rakjuk össze. Jöhetnek a csavarok. Nem muszáj mindenkinek együtt bénázni. Az se baj, ha valakinek van egy rendes csavarhúzója, nem egy ilyen atom. No. Ezt a kis vizet töröljük föl. Jó, szárazak vagyunk. Jöhet a főpróba. Töltsük meg vízzel. Oké, behelyeztük a helyére, és nézzük szerelésünk eredményét. Én úgy látom, hogy sikerrel jártunk. Mit kell ezzel tenni? Ez elég faszos itt. Ide? Ezt? Húzzam le? Hát először megkapcsolni. Mi? Itt állítani kell valamit? Nem, azzal jön majd a víz. Vedd meg, amíg bemelegszik. Már melegszik? Igen. Na most ezt. És akkor most itt engedd, a piros fele engedd bele a kávét. Mennyit? Majd elkezd állni. Tényleg? Aha. Miért? Hát mert... Magától nem volt dolga. Biztos abban a dolga volt. Ha még nem ütél azt. Várjál meg. De finom kávé illat jön. Jó, ezzel tud. Nézzünk vízfolyást. Keressük a vizet. Nem folyik a víz sehol. A kávénk elkészült. Várjál,
Jaj, valamit kell itt. Most. csinálni. Egészségünkre.